Most nem halljátok, majd igen mondhatom. Pont oda mentek, geci. Gyorsan futnak, leállítsák. Nagyon komoly! Figyeljétek, most futott be a csaj. Megnézem. Figyeljétek. Nagyon jó. Állították. Végre. Az előbb ott jártott be. Az előbb beszaladt a csávó. Nagyon komoly. Ott a pamira cigányság. Nem mindegy, jó? Ennyi lesz volna. Ezzel zárjuk. Amúgy még lehet, csak én úgy mondom neked, hogy ott száll a bál. Megnézem a bált is. Figyeljétek. Figyeljétek. Bár csak félek oda menni. Jó, figyeljetek.